Mirno popodne u rezervatu Bivola u ataru Morahaloma. Prvi primjerci ove životinje su 2009. godine dovedeni sa ciljem da se revitalizuje prirodni ekosistem ovog važnog staništa Velikog Slatinskog jezera. Ne samo da je uspeo taj poduhvat, nego je ugrađeno mnogo više od toga. Životinje, raznovrstan vodeni život i edukativna staza oko jezera predstavljaju deo ekološke turističke ponude Morahaloma, ali mogu da pomognu i razvoj novog vida turizma, koji je vezan za lokalnu gastronomiju i provođenje slobodnog vremena. Oba vida turizma su prisutna u novootvorenom bowling klubu i baru Bivol. Nagyon jól ki tudjuk egészíteni a fürdőt, illetve a fürdőnek a szolgáltatásait, illetve azt nem csak a morahalmi vendégek, hanem maga a lakosság, illetve a környező településeknek is szerettünk volna egy kulturált, családi, céges rendezvényekre is alkalmas helyet megnyitni. Bowling je zapravo jedna vrsta kuglanja. Sport potiče iz Sjedinjenih Američkih Država, pravila su prvi put zabeležena 1895. godine, ali koreni igre vode u drevni Egipat. U Mađarsku je igra dospela krajem 80. godina prošlog veka. Prva bowling dvorana je izgrađena 1989. godine. Danas već i kod nas postoji mogućnost da se čovjek profesionalni bavi ovim sportom, ali je bowling odličan i kao rekreacija. Kod nas su dobrodošli i prijateljska društva ili višegeneracijske porodice. I u Morahalomu imamo različite posjetioce. Időnként szeretünk, főleg téli időszakban, a hosszú estéken elmegyünk ilyen játékra. A környékben kevés ilyen hely van, ez egy új építmény, úgy gondoltuk, hogy egy újabb pálya valószínűleg, hogy is mondjam, modernebb, és tényleg a technika is úgy látjuk, hogy nagyon jól működik. Bowling dvorana u Morahalomu je jedna od najmodernijih. Ima električne ekrane, mehanizam za dizanje čunjeva, različite kugle od kojih se početnicima preporučuju one lakše. Može se iznajmiti i obuća koja je dobro prijatna uz tlo. I kad je sve spremno, možemo početi sa kuglanjem. Nem Szeged, nem központ, hanem azért vidéken is van egy olyan lehetőség, ahol el tud jönni az ember, ki tud kapcsolódni. És nincs az a tömeg, azért kulturáltan lehet szórakozni. Osim bowlinga, stoji na raspolaganju i bilijar, vazdušni hokej, čak i jedan kutak sa računarima. U klubu u Morahalomu odjednom možemo da se bavimo rekreacijom, da se zabavimo, ali i da se posvetimo gastronomskom uživanju. Bistrószerű étlapot állítottunk össze, tehát a tatárbeefsteaktől a könnyebb salátákig minden megtalálható nálunk, ami gyorsan és el tudnak fogyasztani, illetve mi is gyorsan el tudjuk készíteni a vendégek részére. Naravno, naziv nas obavezuje, tako da je nezamislivo da u ovom klubu nemamo u ponudi jela od mesa bivola. Specijalitet kuće je supa od bivola. Tajna recepta je u tome da prvih 15-20 minuta supa sa puno povrća treba da vri, pa tek posle toga počinje kuvanje na umerenoj vatri bez poklopca. Na kraju se supa procedi i bude lepe tamno smeđe boje. Egy különleges leves, hiszen hasonlít a marhához, de mégsem ugyanaz, mint egy marhahús, hanem érződik, hogy bivajhúsból van, kellőképpen forró, ami ennek kell lenni egy igazi húslevesnek. Nagyon sok vendég azért érkezik, mert ki van írva, hogy bowling, és hallották, hogy itt bivajhús is van, tehát már egyből keresik, hogy milyen bivajból készült ételt tudnak enni, úgyhogy ez inkább a részünkről nagy kihívás, hogy itt valóban ezt a bivajhúst, mert azért ez egy speciális hús, és nem egy ilyen általános, amivel mindig találkozik az ember bárhol étlapon, hogy ezt mi úgy tudjuk tálalni, hogy ez valóban vendégcsalogató és ízletes és finom legyen. Bowling klub Bivol u Morahalomu iz svakog aspekta nudi nešto posebno i mogućnost rekreacije i sport i ponuda restorana je specijalna. Sve to u lepom uređenom objektu uz pažljivo osoblje. Ovdje ćete uvek naći sveže cveće na stolovima. Čekat će vas osmeh domaćina. Imamo puno gostiju koji nam se vraćaju čak i sa većih razdaljina. A modern design az, hogy attól függetlenül, hogy eszünk, tudunk mellette szórakozni, és jó a kiszolgálás, jók az ételek.
Uz večernje raspoloženje pristaje večernja rasveta bowling dvorane. Sada jedno društvo slavi rođendan. Mesto je odlično za razne privatne i poslovne proslave. Az nagyon jó, szóval tökéletes, ugyanilyen van kb. Szegeden is, szerintem sokkal jobb egyébként ez szerintem, mint Szegeden. Nekem ez jobban tetszik. Vágyam az lenne, hogy sikerülne kialakítani itt a helyi közösségben is egy olyan állandó, a bowling iránt elkötelezett csapatokat, akik rendszeresen ide járnak, és mint egy sport tekintenének erre a bowlingra. Tehát nem csak egy kikapcsolódás, vagy egy rendezvény apropóján jöjjenek ide és gurítanak, hanem ez valóban egy nagyon jó kis sport, amit be kellene építeni a mindennapi mozgásba, és akkor elégedett lennék, hogyha ezt sikerülne itt elérnünk. Ako neko navrati u Morahalom i prolazi pored rezervata za bivole, neka ne propusti da posjeti bowling klub Bivol, gdje ćete pored dobre hrane, eventualno nekog lepog koktela moći, da se isproba i u bowlingu.